ám nékünk szent célunk van. Gyermekeink élete, asszonyaink sorsa van most veszélyben. Ezt védelmezzétek az Isten oldalán. Segedelmezzen benneteket az Úr. Merítsetek erőt, s ne engedjétek, hogy elessék Pacavára. A kapitány parancsa. Íjátok a bástyákra, tüzérek, a rágyújtókhoz, vigyétek a falakra, életetek árán se engedjétek, hogy áttörjenek a védelmünkön. Könnyű gyalogosok, a kaput védjétek. A mai napon diadalmaskodunk a gonosz felett, vagy hősként halunk meg házunk népét védve. Eszméfej, Lipótfalvi uram, a túlerő elsöpör! Hatalmas a túlerő, visszavonulás! Szaladjatok a várba, zárjátok be a kaput! A falakon belül biztonságban vagyunk! Paccavárán a kapitánya, halld most szavam, alkut ajánlok néked! Ne oltsunk vért feleslegesen, ne legyen asszonyból özve, egy gyermekből árva! Sereg helyett küzdjön egy várvédő és egy támadó lovag! Ha lovagotok elbukik, ellenállás nélkül leteszitek a fegyvert, és átadjátok Mátyás király seregének a várat. Ha mi esünk kell, hát szavamat adom, hogy nem ostromlunk tovább, nem mondtunk ki egy életet sem. Elfogadjuk győzelmetek, majd elhagyjuk Paccát. Elfogadjuk a kihívást és a feltételeket. Ám szabad már nem elég. Utasd ki becsületed és vitézséged azzal, hogy a túszokat elengeded. Ím hát legyen, hozzátok a sátorból Paczai úrunk leányát, és engedjétek szabadon! Lipótfalvi uram, feszülten vár rá leányának lépteit. S Isten nevében Mátyás király szolgálatában küzd ma igazunkért, Balázs lovag! Nyissátok a kaput, Pacca legnagyobb vitézének, Tamás lovagnak! Lássuk lát, ki a jobb! Ó, ez biztos csak a feletérne a tévedés, ez csak egy paraszt. Lipótfalvi uram, ne gúnyolódj hát velünk! Rendben legyen hát! Jöjjön Tamás lovag! Meg ott két bajnok fog egymásnak feszülni. Szurkoljatok hát, ki szíveteknek kedves! Tamás Vitéz, Paccavárának ura, Lipótfalvi Miklós bajnoka, Balázs Mátyás hadseregének benne volt 57-es kapitánya. Nincs kegyelem! Veszem Pacca uraság és annak minden népe!